És úgy járta Erika fenségben. Hát azt majd még feltettük az internet, azt látni fog mindenki. Mondom, ezt a bogyót, ezt meg kell csinálni. A beszélás beúzzák. Joki, mondjad már kula, hogy szart be. Makula. Hát makula. Mondd csak. Azt mondja, hogy szipogod, mutasd már meg. Jaj, hagyjál már! De tényleg most bátyára mutasd meg, hogy szipogod. Most hogy szart be? Milyen büdös van? Jó voltál, akkor köszönjük az armát, hogy beszart. Ötösére hol? Hát én is úgy hallottam. Mutatkozzál már. Felveszel a videón, felvesz az interneten. Nem érkezett meg a végszére, igaz? Annyira Mutasd be magadot, hogy fogok, hogy kinek kéne téged. Joki vagy, nem? Ja. Joki vagy. Na, akkor még egyszer annyit mondjál, hogy makula. Makula. A bátyám. A bátyád az? Jó, Tajos bátyám, ha lehet a... Hogy szaltod, de mondd el már, magyarázd el már. Hogy szaltod? Ki tudja, mikor szarik be, mikor. Ha most is beszarik a... Gyere! Ó! Ha lehet, ha ott lennék... Anikó, tudod, amikor telefonok szokott idején. Azért? Ha ott lennék, kiszaladná. Jó, fiú. Tiszta hang büdösség van, mint a ház. Mire gondolsz? Hát hiszek egy viccelek? Zsoki, annyit mutassál meg. Sose mosod a fogad. Mutasd meg, hogy milyen szép fehér a fogad. Mutasd meg még egyszer. Ez a munka. Ez a munka. Látod, milyen fehér a fogad? Hát miért? Mossam már nem dolgok fogom, hanem nincs semmi. Figyelj, Zsoki. Még egy kérdésem van. Voltál a család segít? Just jól tesz a pénzt. De mondd meg őszintén, mert látom a hajt állásán, hogy baj van. Meg Gusztinánynak. Gusztinánynak azt oda? Beállított oda egy ötös, megvette a kettő digit. A digit, megvett a digit. Tengér van hozzá? Van az is. De akkor jó. Ennyi a videó. Elég hosszú videóból. Ezt megnézzük, hogy beszélünk. Majd befogsz még rajta.